Bemutatkozik a Google Lunar X-Prize versenyben résztvevő Magyar Pulispace csapat Városmajori Gimnáziumban tartott szakköre. Témánk, mint magáé a versenyé is, közeli és egyben titokzatos égi kísérőnk. A mai tanárok gyerekkorát idézi a bő 40 éve végrehajtott holdra szállás, ennek élményét és kutatás folytatásának szükségszerűségébe vetett hitet kell most megosztanunk az új nemzedékekkel. A hold geológiai szerkezete és kémiai összetétele szorosan összefügg bolygónk történetével. A NASA Grail programja egyszerre szolgál tudományos célokat és a középiskolás tanulók bevonását a hold felderítésébe világszerte. Ez az első űrkutatási küldetés, mely kizárólag ismeretterjesztő célú kamerákat is vitt magával, hogy a diákok internetes megrendelései alapján készítsenek több 10 000 fotót. Közben olyan mérést hajtanak most végre, melyet a Földdel kapcsolatban nem is tudnánk elvégezni. A légkört nélkülöző hold feletti alacsony, poláris pályán való keringésük során az égitest lassan körbefordul a szondák alatt. Sebességüket és ezáltal egymás közti lézerrel nagy pontossággal mérhető távolságukat az alattuk elhelyezkedő holdtömeg sűrűsége befolyásolja. Szakkörünk első témája az univerzum és a naprendszer, majd a földi élet kialakulása volt. Ennek során végigvettük bolygónk csodálatos adottságait, melyhez hasonlót a Kepler távcső segítségével keresünk ugyan a tejútrendszerben, de már most látszik, hogy nem egy könnyen találunk majd. Körülnéztünk tehát kicsit a naprendszerben is, hogy hol lenne érdemes az emberiségnek előretolt bázisokat létrehoznia. A kőzetbolygók, kisbolygók és a nagy gázbolygók holdjainak létrejötte sokban hasonlít egymásra. A hold felszíni adottságainak nagy része is több milliárd évvel ezelőtt alakult ki. A felszíni alakzatok kora az egymásra rakódás sorrendje alapján távérzékelési és egyéb vizsgálatokkal megállapítható. Mivel a záporozó napszél hatására a holdpor fokozatosan sötétedik, fényességük alapján is megkülönböztethetők a fiatal alakzatok. A tanulók szakköri házi feladatként kaptak egy-egy holdtérképet, melynek koordináták alapján be kellett jelölniük az Apollo program leszállóhelyeit, híres krátereket, hegyeket és medencéket. A hold legfényesebb pontja az Aristarchus kráter, mely Pulling tervezett leszállóhelyeinek egyike is. Szükséges 1 kilométer sugarú körben olyan sima felszín, melyen nagyobb kockázat nélkül le lehet szállni, ugyanakkor jó, ha a roverrel megtenni tervezett 500 méter után a sima terep szélén valami érdekes cél is található. Ez főként egy leendő holdbázis számára a sugárzás és a meteoritok elől biztonságos fedezéket adó, beszakadt lávafolyási csatornából létrejött barlang jelentheti.